Karácsony Sándor Általános Művelődési Központ témahét földesnapjának tiszteletére elnevezésű programsorozatával emlékezett meg a település ünnepéről. A tartalmas vetélkedőkön, izgalmas versenyeken legjobban teljesítő diákok ünnepi önkormányzati testületi ülés keretei között vették át díjaikat. Azért vagyok itt, mert a Karácsony Sándor könyvborítóra rajzoltam, és első helyezést értem el vele. Ez része volt a földes témahétnek az iskolában? Igen. Meséld már még el, mi volt még a témahéten, csak amire emlékszem. Hát volt kézilabda, foci, vetélkedők, hát ennyire emlékszem. Melyik tetszett a legjobban? A vetélkedő. Miért pont ezt? Hát azon is elsők lettünk. A rajzod az mit ábrázol? Az volt a címe, hogy Karácsony Sándor egyik művének, hogy barátság és szerelem, és arról rajzoltam 2 madarat. Te mivel érdemelted ki, hogy itt most földesnapján kapja egy kis elismerést? Egy Karácsony Sándor borító első helyezett lettem. Ugyanazon a versenyen, mint Sári? Te mit rajzoltál, melyik műhöz és mi volt a rajzodon? Karácsony Sándor, barátság és szerelem. 2 madarat rajzoltam. Miért mindenki 2 madarat rajzol? Miről szól ez a történet? Honnan tudtad, hogy most pont ezt akarod rajzolni? Az a cím tetszett legjobban. Inkább sportoló vagy inkább verset mondanál? Egyiket sem. Akkor mi ez, amit szeretsz? A rajz. Értem. Van kedvenc rajzod, vagy mindig az, amit legutoljára csináltál? Mindig, amit legutoljára. Te mivel érdemelted ki, hogy ma oklevelet kapjál? Rajzoltam. Mit rajzoltál? Karácsony Sándoros szilvaszedést. Miért pont a szilvaszedést választottad? Mert azt tetszett a legjobban. És mit rajzoltál? Egy Karácsony Sándort, rajta 2 gyerek és szilvákat. Honnan tudtad, hogy Karácsony Sándort hogy kell rajzolni? Mint egy rendes embert. A témahéten mibe vettél még részt itt az iskolában? Voltam a vetélkedőn, ennyi voltam csak. Sajnos a rossz időjárás miatt a hagyományos 1779 méteres futás elmaradt, mondta el Horváth Sándorné, a Művelődési Intézmény igazgatóasszonya, hozzátéve, hogy azért ez az év sem maradt falumérföld futás nélkül, hiszen a gyermeknapi rendezvények részeként mindenképpen sor kerül majd erre az eseményre is. A gyermekek falumérföldet futnak minden évben április 14-e tiszteletére, 1779 métert, hiszen 1779. április 14-én nyertünk Perc-Szabolcs vármegye ellen, és erre emlékezünk a falumérföld futással. Az idő nem kedvezett ebben az évben, és azért mi nem szoktunk erről a programról lemondani, hiszen a gyerekek nagyon várják és szeretik, majd gyermeknap környékén megrendezzük a futást. Igyekszünk a témahetet minden évben megújítani. Én azt gondolom, hogy a gyermekek számára érdekes volt és tartalmas volt, hiszen olyan ismeretekkel gazdagodtak, amelyek mindenképpen a tudásukat bővítették. Gondolok arra a vetélkedőre, amit a szülőkkel együtt a költészet napján megtartottunk számukra, és én azt gondolom, hogy összemérhetik tudásukat, megtalálhatják a helyüket a társak között, hogy tulajdonképpen hol helyezkednek el. A művészeti iskolánk minden évben hagyományosan tart egy művészeti bemutatót, egy gálaestet, és ennek a bevételét a művészeti oktatásban résztvevő tanulókra fordítjuk, néptánctáborra, viseletvarrásra vagy egyebekre, és ezt most erre a napra, ezt a gálát erre a napra időzítettük, hogy megemlékezzünk még színvonalasabban erről a napról. Földesnapjának 233 éve legfontosabb üzenete a közös cselekvés fontosságáról szól, a közösség érdekében való összetartásról, összetartozásról, mondta el Jeneiné dr. Egri Izabella polgármesterasszony. 1779. április 14-e óta, azaz 233 éve ünnepi nap ez a mai, és az ősök tiszteletére emlékezünk ezen a mai napon, és nekik tisztelgünk, valamint a jövő nemzedéknek, gyermekeinknek a mai napon. Földes megtarthatta önállóságát közigazgatás terén, csak a pallosjog
jogot veszítette el Szabolcs vármegye pereskedésével szemben. Én úgy gondolom, hogy a 15 évi pereskedés, amely őseinket dicséri, megtarthatta önállóságát, és a mai napig is önálló közigazgatással rendelkezik településünk. Tehát a kitartás van előttünk mindig példaként, és legfontosabb mondani valója mai napnak az összetartozás, tehát egy közösségért tenni akarás, egy közösségért, egy közösség fejlődésért akarni tudó településről, földesről és földes napjáról van szó a mai nap. Én 1982-ig voltam általános iskolai tanuló Földesen, akkor én még nem emlékszem Földes napjának ünneplésére, már szerintem 90-es évektől történt ennek a megünneplése. Én úgy gondolom, hogy azóta a polgármester elődeim is méltóképpen megünnepelték ezen napot, de ebben segít a Karácsony Sándor Általános Művelési Központ, és úgy gondolták, hogy ezen a héten egy földes témahét kerül megrendezésre, amelyben igen színes programok voltak megtartva, amelynek soknak voltam részese, mint zsűritag, de úgy gondolom, hogy nagyon sok verseny volt kiírva, amelynek kiállításai, vagy pedig majd a gála műsor, amely az ünnepség után történik, az is jelenti azt, hogy igenis a gyerekek készültek erre a mai napra. A mai napon sajnos az időjárás miatt, aminek egyrészt örülünk, hiszen az esőre szükség van a falunak, a földjeinknek. Elmaradt a falu mérföldfutás, de bepótoljuk. A mai délután 14:30 kezdődik az ünnepi testületülés, ahol megemlékezünk az őseinkre, és a jövő nemzedéknek átadjuk az elismerő címeket, aztán pedig 15 órától pedig a moziban egy gála műsor kerül megrendezésre, ahol végül is a kultúra, a művészet kerül bemutatásra. Úgy gondolom, hogy ezzel is tisztelgünk őseink és a hagyományaink előtt. Az ünnepi testületi ülés a himnusz közös eléneklésével vette kezdetét, majd szívhez szóló szavalatok koszorújában polgármester asszony köszöntő beszéde következett. Bodnár Éva, Szülőföld. Emlékeimben úgy él ez a táj, mint egy imádság, mely örökérvényű. A szülőföld, ahol az sem fáj, hogy az élet után elmúlás jön és halál. A föld, a rög, az ősi gyökerek, ahol szerettél és szerettelek. Ahol dacoltam a lehetetlennel, de más hazáról nem akartam hallani, nem tudtam elmenni, új ruhába bújni, magamat valaki másnak vallani, mert mégis ide köt valami. A madárnak szárnya van és szabadsága, az embernek pedig egyetlen szülőföldje és sok kötelessége, írta egykor Tamási Áron. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves gyerekek! Szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt földes napján. Nagy örömmel tölt el, hogy minden kedves földesi lakos szívügyének tekinti a település méltó megünneplését, és hogy ilyen szép számban összegyűltünk. Köszöntöm földes községért kitüntető címmel rendelkező polgárokat, a gazdálkodó szervezetek és intézmények, civil szervezetek vezetőit, valamint képviselőtársaimat és a jövő nemzedékét, a gyermekeket. Nem önmagadé vagy, hanem a közösségé, írta Kölcsei Ferenc. Úgy érzem, a költő szavai a földesiek szívéből szólnak. Köszönöm minden egyes földesi lakosnak, hogy társunk az úton, ami egy még szebb, még élhető földeshez vezet, hogy részese településünk fejlődésének, lakályosabbá válásának. Tiszteld a múltat, hogy érthesd a jelent, és munkálkodhass a jövőn. Széchenyi István szavai ezek.
A múlt tisztelete, a szokások ápolása nagyon fontosak nekünk. Hisszük, hogy csak ha megbecsüljük elődeink munkáját, őrizzük hagyományaikat, akkor teremthetünk mi magunk újakat. Olyan hagyományokat, amelyeket majd az elkövetkező nemzedékek visznek tovább. A múlt ilyen fontos mozzanata 1779. április 14-e, amikor 15 évi pereskedés után Földes törvényhatósági jogát megtarthatta. Ezért ünnepeljük Földes napját, megköszönve az elődök fáradtságos és kitartó munkáját. A mi falunk polgárai hittek és hisznek az összefogás fontosságában, tudják, hogy mindazt, amit a településért teszünk, magunkért, családunkért, ugyanakkor a jövőért, gyermekeinkért, unokáinkért is tesszük. Kedves vendégeink! A mai nap, az ünnep lehetőség, hogy visszatekintsünk az elmúlt évekre, évtizedekre. Lehetőség, hogy visszagondoljunk a sok tényleges változásra, fejlesztésre, ami történt, az eredmények sorozatára, melyeket elértük. Sok munka és küzdelem áll mögöttünk, és még nem vagyunk az út végén. De tudom, hogy továbbra is együtt, összefogva a közös célért munkálkodunk. Kultúrát nem lehet örökölni, az elődök kultúrája egy-kettőre elpárolog, ha minden nemzedék újra meg nem szerzi magának, mondta Kodály Zoltán. Fel kell fedeznünk, újra kell teremtenünk azt a kultúrát, amit elődeink hoztak létre. Szükségünk van rá, hogy a tánc, a zene, a vers, a mese mindennapjaink része legyen, hiszen a kultúra a kisgyermekektől az idősekig mindenkit feltölt, mindenkinek olyan lelki többletet ad, ami elengedhetetlenül fontos a mindennapok során. A kultúra ugyanakkor lehetőség, hogy értékeinket, hagyományainkat megismertessük másokkal, és éppen ezért felelősség is. Én nagyon büszke vagyok Földes kultúrájára, és nagy-nagy boldogsággal tölt el, hogy ez az ünnep is színes programsorozatot jelent. Kedves ünneplők, ahogy végig tekintek rajtatok, önökön, I. és Gyula sorai jutnak eszembe. A csillagok nem homályosítják el egymást, és a hajós annál nyugodtabban hajóz, minél többet lát maga fölött, teljes ragyogásban. Önök, ti földesi polgárok, a falu hajójának útját vezérlő csillagok. Önök, ti mindannyian társaink, közösen kitűzött céljaink megvalósításában. Közösek a terveink, az elképzelésünk, együtt dolgozunk azon, hogy mindez valóra is váljon. A mai nap alkalom arra is, hogy néhányat egy csillagok közül név szerint köszönthessünk. Kedves gyerekek, a mai napon kerül sor a jövő nemzedéknek az elismerések átadására, mert majd mindjárt egy pár perc múlva át fogom nektek adni a képviselőtestület nevében. Én ezennel köszöntöm Földes település minden lakóját Földes község napján, és kívánom, hogy mindenki erőben, egészségben éljen ezen a napon és az elkövetkezendő évtizedekben. Vasalvett, Szent a falu. Két emberfajta él. Az egyik önmaga elől elmenekszik, a másikhoz nem ér alárma, mert elrejtőzik önmagával. Az egyik élete malom, minden felőrlő izgalom. Rohan, s az élet fut vele. Pénzcsörtető kacérzene kíséri éjjét, nappalát, s agyába őrli vaddalát. Izzítja egyre a kohót, és épít felhőkarcolót, és épít messze tornyokat, és szédít büszke ormokat, telefon, autó, lift, vonat. S az élet mégis elrohant. Mit ér a szikratávíró? Mit ér a tőzsde, rádió? A gépóriások mind mit érnek? Az észtraverzek égig érnek,
A reklámfények égig érnek, a villanydrótok égig érnek, és a gyertyák mégis tövig égnek. A másik élete falu, nádfedelő, meszelt falu. A két szeme két tiszta ablak, reggeltől estig nyitva vannak. Vagy felnéznek a fényes égre, vagy mindkettő a rétre néz le, s körös körül oly szent a béke, mint messzi csermelyek zenéje. S bárhogy forogjon a világ, a réten mindig lesz a virág. És harsoghat a dáridó, s épülhet sok száz emelet, itt él tovább a szeretet, és Isten jár a kert alatt. A falu mindig megmarad, a falu mindig egy marad, a falu mindig szent marad. Ezután a Földes Témahét versenyeinek és vetélkedőinek eredményhirdetése következett. A díjakat Janeiné dr. Egri Izabella polgármesterasszony és Balázsiné Bíró Valéria, az AMK közművelődési igazgató helyettese adták át, majd a szózat hangjaival az ünnepi testületi ülés véget ért. A kazinci szépkiejtési versenyen első helyezett lett 5.-6. évfolyamon Engi Orsolya, 5. A-osztályos tanuló. A 7.-8. évfolyamon első helyezett lett Gonda Natália, 7. A-osztályos tanuló, aki a kötelező szöveget egy részletet Pécsi Blankától, az Anyanyelv című művéből most felolvas nekünk. Pécsi Blanka, anyanyelv. Szívből sajnálom azokat, akik elhagyták hazájukat, mert van egy kapocs, amely mindennél erősebb, az anyanyelv. Magamról tudom, évekig éltem Bécsben, jó dolgom volt. Kedveltem az osztrákokat, szerettem bájosan lombos nyelvüket. Szívesen beszéltem a szép német színpadi nyelvet is. Általában kedvelem, és nyarködve ízlelem a nyelveket. Ízük azonban fanyal nekem, ha anyanyelvünk édes zamatát mérem. Nem tudom, milyen lehet az, ha valakit nagyon messzire vet a sors Magyarországtól. Én húzamos ideig sohasem tartózkodtam komoly távolságnyira. Bécs itt van a szomszédban. Útlevelem, vízumom egész esztendőre szólt, így ráérő időmben, ha kocsival jöttek ismerősök, beülhettem hozzájuk, és egy-kettőre kiszálltam Pesten. Repesve az örömtől, hogy legalább ideig óráig itthon lehetek, de hazaruccantam adiestékre, rádiószereplésekre, s játszottam vendégként hol a Víg Színházban, hol a Belvárosi Színházban. Nyaralni pedig évről évre hazajártam, többnyire a Margit-szigeten szálltam meg. Voltaképpen a honvágy kergetett vonzott, de mint ő szabadon jöhettem-mehettem, magát az érzést nem ismertem föl. Nem kutattam, miért vicánkol a szívem, miért átlépem a határt, mitől lesz könnyűvé testem, lelkem, s honnan ez a bizsergető boldogság, hiszen Bécsben sem vagyok boldogtalan. Ekkor ébredtem rá, hogy amióta az eszemet tudom, mindig szerelmes voltam az anyanyelvembe. Szerelme tárgyát makulátlannak szeretné az ember. Hazatérésem után döbbenten láttam, az enyémen ijesztően elszaporodtak a szépséghibák. Bánkódtam, segíteni akartam, szándékomat okvetetlenkedésnek vélték. Meddő maradt minden igyekezetem, tehát csöndben megalapítottam a Kazinci díjat. Az intézményi rajzpályázaton, ahol az első-második évfolyamosoknak Karácsony Sándor műveihez kellett illusztrációt készíteni, első helyezett lett megosztva Szőke Anna, első A, és Szabó Sára, második B osztályos tanuló. A többi versenyzőnek Karácsony Sándor műveihez könyvborítót kellett tervezni, melyben első helyezett lett 3.-4. évfolyamon Jó Réka, 4. A osztályos tanuló, ötödik, 6. évfolyamon első helyezett lett Szabó Sára, 5. A osztályos tanuló, és 7., 8. évfolyamon Balogh Gabriella, 8. A osztályos tanuló ért el első helyezést.
Földes témahét keretében a 8-os diákok részére rendezett szuperdiák vetélkedőn első helyezést értek el Imre Csilla, 8. B osztályos tanuló a lányok közül. És Jó László, 8. B osztályos tanuló. A versenyeken elért helyezésekért minden diáknak gratulálunk, és további sikereket kívánunk.